Milyen kis baseball sapkás sutyó vagy, Dick. Tesó, ha mi jövünk, a sok havi szétröppen és olyan bulit csapunk, ahogy az bent áll a nagykönyvben. Akiben stoppolja, az nem marad a körben, a tesók a színpad mögött, a tesák benn a ködben. Sziasztok, megint itt vagyunk, ez itt a Saints Row, én Haurus vagyok, itt van velem Vicces Fok, és... Az én nevem. Ja, játsszuk tovább a játszmát. Itt a kurva! Vigyük Szerintem. már őt is, viszem magammal. Fussál! Várj egy kicsit. Fordulj egy kicsit oldallábra. Egy kicsit menj, na előrébb legyél. És fordulj balra. Jó, állj meg. Nem mozdulj. Ez az. Bazzeg, azt átdobja a kocsit ettek. Dick, miért pattant, láttad? Nem sikerült, gyere. Belőlem, bedobom a izén, jó? Sötét kínak. Majdnem sikerült. Balázs szaggat, nem kéne rendelés közben. Jó, mindegy, beszállok. Állj már meg. Én nyílok előre. Ott a rendőr. Dick azt még rám tartja a fegyvert. Balázs, ez így nagyon szaggat rendelés közben. Állj meg egy kicsit, könyörgöm. Köszönöm. Oké, és mehetünk. Hol kell menni? Azt a ribanc mutogatja az ajtót. Ott mutatja a háromszög. Várjál, meg tudom, bejelölöm. Állj meg, a telómat basztatom. Állj már meg! Köszönöm. Várjál, ma. Szerintem ide kell menni. Mehetünk. Nekem nem jelölte be. Nem, akkor nyom meg a tabot. Dick, van kamerám. De nagyon szaggat. Jó, ezt nem kéne rendelés közben. Állítsd meg. Megállítottam, de még fut a program. És elég sok ramot emészt fel. Akkor kapcsolt ki. És indítsam majd újra a rendelést? Aha. Akkor állj meg itt most. Na, járjál lépek. Beletettem a kocsiba, tudod, hogy mozogni, és rájön vissza? Nem. Kicsába. De amúgy merre mész? Na jó, az is egy módszer, igazad van, de vissza tudunk fordulni? Jó, látszik, ez nem GTA 5. Ezt kiteleportálok. Most hova mész amúgy? Gondoltam, korba futogni, hogy zsákutcában. Rupad! Hú, de szaggat, valami van. Vegyünk ammót. Mi csináltál, bakker? Mi? Hívták a rendőrséget. Ja. Védjük meg magunk. Nincs elég monejem. De ez lesz a stukker, ha kifejlesztik maxra. Hogy fog kinni? Most csak ammót veszek akkor, mert nincsen pénzem. Sorolva. Egyáltalán semmi pénzem nincs, már elfogyott, ammót se tudok venni. De hogy elfogyott neki? Te nem kaptál alappénzt? Tehát egy iszonyat keveset. Bakker 3 izém van, csillagom vagy jelvényem. Ó, védj meg engem. Oké, és itt vagyok kint. Várjál, lehet tudok segíteni azzal, hogy izé. Na most szerintem már nem fog szaggatni. Akkor engedj vissza a játékba. Bocsi. Dick, ahogy fut a csaj, ugrál a mellett. Hú, de sok lőszerem van.
Hát ezért fogyott el a pénzem. Láttam, ki akart rabolni. Micsoda? A Engem? bácsi. Le kellett lőnöm. Engem? Engem. Ja. Nagyon csúnyán nézett rám. Addig szerválják egy autót, mert miénket gajra vágtad. Nem szerválhatsz. Azon, Állj meg! Ezt átgurultam a kocsin. azon gondolkozom, hogy mit vegyek meg, melyiket. Ez mi ez a kocsi már? Menjél már tovább, fúj. Ja, ott áll a picsa az út közepén. A tipikus. Miért nem jön autó? Mert felrobbant mellettünk egy kibaszott izét. Nem robbant fel semmi. De a kocsi felrobbant, azért köröznek minket. Felrobbant a kocsi. Igen. Azért van 3 jelvényünk? Igen. Azt hittem azért, mert fejbe lőttem a fószert, de úgy tűnik az le van szarva. Eltűnt! Hát ott volt az autó és eltűnt. Mennyi pénzed van neked? Eltűnt ez is. Nem jönnek kocsik, mert eltűnnek. Mit lövöldözöl? Ez hülye. Meglátja a rendőrt és elkezdi lőni. Van meg, ezt hátba lő. Miért van egy csillagom? Azért, mert a ribanc elkezdte lőni, és jönnek a rendőrök. Rendőrautó jó lesz? Aha. Te fogsz vezetni. Ja. Szállj már be, szállj már be. Jaj, nem tud beszállni a csajszi. De hogy is nem, ez 4 személyes. Akkor szállj már be! Ja, lőjem őket amúgy. Mondtam el, hogy 4 személyes. Ja, tárazik. Lő vissza. Kilőtte a kerekünket. Kicsoda? Az a köcsög. Kilőttem, jó van, megkapta. Tök jó vezet, azért nem kell hátsó kerékdik. Ez mi a francot csinált? Nem tudom. Egyszer csak kijött elénk poénból. Hogy kihajol? És nem látja merre lő, csak lő. Csokolom. De hülye vagy! Az, de hülye! Ez mi volt? Ouch, lőnek. Balázs, figyelj! Lekapod a levegőben? Dobom, arra megy, az lámpa felé. Mehet? Aha. Mi a De szar? De kicsit dob. Erőre kell majd nyomnom. Na hajrá! Nekem annyi. Jaj, nekem táraznom kell, várjál, te is táraz. Minek az? Dik lőnek. Oh shit. Az igen, milyen szaltót nyomott. Így meglőtted. Hú, milyen hegyit kapott szegény. Vannak azért egy páran, de most hogy jutok be? Na. Húzzál már innen, te picsa, hogy folyton elém állsz. Nem tudok fejbe lőni senkit, béna vagyok. Nem vagy béna, csak... Megyek a cuccért. Íj, gyere! De ne állj már be elém, akkor én fönt itt lövöm. Prémium golyószóró. Platinum. Akkor platinum. Na, én csinálom a cuccot, jó? Megfedezem a sengedet. Baseball ütőkkel, meg ilyenekkel. Hagyjuk. Hogy dobom el a gránátot? Van gránátod? Ja, a villanó, de nem tudom eldobni. Hajime! Hajime! Hozd meg, mindjárt meghalsz! Gyere, fuss vissza! Bastyák.
Bocsi. Tudod miért ilyen kurva nehéz? Normálba tettük. Nehogy kurva nehéz. De ez mit csinált? Ez fogdosta a pöcsét. Hallod? Szedjél már fel. Nem tudlak, itt van ez a köcsög. Bazd meg! Jó, most meg te szedj föl engem. Szedj föl, utána foglalkozol velük, de ha lelőnek, vége. Szedj már föl! Hogy lehet? Ide jössz, hosszanyód zet. Jó, fuss, bazd meg. Vesztettünk. Megöltek. Checkpointtól kezdjük újra. Hol volt a checkpoint? Szerintem a Gunsnál. Na. Nem, hál' Isten, itt volt. Oké, akkor ez most már vérem megy, oké? Eddig is újra ment. Addig is vérem megy? Én nekem nem. Hogy lehet fegyvert váltani? Nem Lehet gránát. eldobni a villanógránátot? Megvan! Hogy? A középső gombbal. Bazd meg, az egy tank! Hol? Nem kedvesek. Hajime! Platinum hajó szóró! Felvettem egy ilyen pajzsot, azt most meg. Na mi van? Itt haldoklik valaki. Vajá. Én nem haldoklom. Nem te, valami ellenség. Jó van, jön Pierce. Persze. Ott egy csillampóni, láttad? Aha. Hoppá. Minek törtünk be ide? Hú, jön a férgese. Valamit el kell lopnunk, vagy mi. Milyennyire? Csinál, ó, fenébe belementem. Igen? Na, te melyiket lövöd? Hogy lehet oda menni? Elmentem. Jézus, nem hal meg a tank egy lövésbe. Kettőben kiírtam. Egy. Kettő. Mindjárt meg vagy. Én is veszettem. Ott is van még. Gyerünk. Ja! Én is azt lőttem. Kicsába. De most miért ment ki a izéből? Mindegy. Véletlen kinyomtam. Ja, mennünk kell. Lép ki. Elvel, Jó. lép ki. Fussunk. Igen. Hol kell menni? Gyere, itt a helikopter. Gyere. Helikopter. Most lehet őket nyílni. Bitch, get out the way, get out the boom, bitch. Get out the way, get out the way. Húzzam el. Get out the way. De mindegy. Nem érdekel. Jaló vagyok. Annyi elég. Én nem tudom őket lőni, mert akkor téged is eltalállak. Akkor találj el engem is. Van Aztán kihull pálca. lesz a helikopterből. Hogy szöglek föl? Igazad van.
Gerard the Baker, Gerard the Baker. Hát Milyen kis baseball sapkás sutyó vagy, Dick. nem tudtam levenni, mert... Nézd, ott van nem- valami. Jó. Na, ott egy csomó tudom, az a gumi. Nézd, ott egy kibaszott helikopter. Lenni Igen? vannak. Mi van ott? Lenni is vannak. Tényleg, leírjuk. Gondoltam rájuk dobok egy villamogránátot, de nem akarja eldobni. Itt van mellettünk 2 centire. Látom, fölrobbant. Itt van még egy jelző. Velünk van. A Nem térképen... lett valahogy átszállni a másik oldalra? Nem, sajnos nem. Lol, már ez milyen gránátokat lő. Áthílnak. Áó, ez fáj. Eltalált minket ez a retek. Meglőttem a kislábújat. Te rohadék, ez fáj. Nem látok semmit. Teljesítettük. Másodszorra, de teljesítettük. Hova tűnt a kis pityum? Ja, itt van. Hova tűnt a kis tyúm és a kezedben van? Hát akkor váltottam rá. Mennyi fegyver, és mind az enyém.